Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Nagyon szépen köszönöm. I said before that there are three things why I'm here today. Mai nap folyamán elmondtam azt a 3 dolgot, amiért ma itt vagyok. First of all, Beata and Udo issued the nicest invitation, and Budapest happens to be one of my favorite cities. Az Udo és a Beata meghívtak, hogy itt legyek Magyarországon, és Budapest az egyik kedvenc helyem Európában. The second reason is I don't want to miss an opportunity to speak to you about cryptocurrency and how it can change the world. A második dolog az az, hogy nem akarom kihagyni a lehetőséget, hogy beszéljek hozzátok a kriptovalutáról, és arról, hogyan változtatjuk meg a világot. But the third reason, and maybe I'll start with the third reason, És a harmadik ok, és most azzal fogom kezdeni, you probably saw that the website was down today for 2 or 3 hours. talán láttátok, hogy ma a weboldal pár órára nem volt elérhető. Well, it's on again, and maybe whoever can have a look on the ticker. És ez újra be van kapcsolva, úgyhogy ha lennétek kedvések, megnéznétek a számlálót, hogy hány partnerünk van. Is somebody here from a country called Estonia? Van itt Esztóniából? Észtországból? Well, guys, OneCoin is bigger than Estonia today. Már a OneCoin nagyobb, mint Esztónia. I want to tell you that currently the ticker shows 1.3 million members. El kell, hogy mondjam, hogy a számláló több mint 1,3 millió tagot mutat. And this is not a computer mistake or some form of black magic. Ez nem számítógépes hiba, vagy valami bűvölet. Today we do something that we did extremely successful a year ago almost. Ma megtettük újra egy olyan lépést, amit körülbelül majdnem 1 évvel ezelőtt szintén megtettük. A lot of you here in the audience remember a company that we respect a lot called Colligus. Sokan itt emlékeztek a cégre, amit nagyon tisztelünk, a Colligusra, ugye? It was a very proud day in OneCoin's history when you joined OneCoin. We remember it and we are so happy you did. A OneCoin számára óriási megtiszteltetés volt, hogy a Colligus cég csatlakozott a OneCoinhoz, és nagyon boldogok vagyunk, hogy ez megtörtént. And I would like to thank you for the great work. Some of the best and most amazing lines come from ex-Colligus. Thank you guys. És nagyon szépen szeretném megköszönni az ex-Colligus partnereknek, mert óriási munkát végeznek a OneCoinban. You make OneCoin successful, you make a huge difference. A OneCoin sikeréhez óriási mértékben hozzájárultatunk. And now we do it again. És mi most ezt újra megtesszük. And one of the most impressive companies with a very, very big past and amazing products will join today the OneCoin network. A világ eddigi egyik legnagyobb network cége, aki nagyon impresszív eredményeket ért el, a mai nap csatlakozik a OneCoinhoz. And I would like to invite two very, very special people to me on stage who made this happen and who made this possible. Frank and Kenny, would you join me please for 2 És minutes? most szeretném felhívni azt a 2 úriembert a színpadra, akik A ezt big lehetővé applause to the tették. OPN owners leadership. Thank you. So these two guys and their network are the reason why today we're bigger than Estonia. I hope that we will be bigger than many other countries end of year, but still, this is the start. Eznek a 2 úriembernek a segítségével mára a OneCoin nagyobb, mint Észtország. Most erről az országról beszélek, és el kell, hogy mondjam, ez még csak a kezdet. I believe that a great company with great leadership, great products is joining us. Azt gondolom, hogy egy nagyszerű cég, nagyszerű vezetőkkel és nagyszerű termékkel csatlakozik hozzánk. And I will tell you in a bit later how this will strengthen the value of our coin in our network. És később arról fogok ma beszélni, hogy ez a lépés hogy teszi még erősebbé a mi kriptoérménket. I will give over now to Frank. Maybe he wants to say a few words, but I personally am extremely excited and I'm sure it will be a huge success story. Szeretném átadni a mikrofont egy pár percre Franknek, biztos vagyok benne, hogy van néhány gondolat, amit megosztat velünk. Firstly, I'd like to say also on behalf of Kenny, but also all the OPN SciTalk members. Hol vannak az OPN-esek?
we're extremely grateful that we've been able to get ourselves in a position to be attractive to be able to join up with OneCoin with Dr. Ruja. Szeretnék köszönetet mondani a magam és a társam nevében és az összes OPN-es partner nevében, hogy lehetőséget kaptunk arra, hogy csatlakozzunk a OneCoinhoz és Dr. Ruja Ignatovához. It was a well thought out decision. It wasn't done lightly, but we know that it's for the best, not only for OneCoin, but also for every member who's ever been with us the last 7 years. Ez egy nagyon-nagyon jól átgondolt lépés volt, egy megfontolt lépés, ez nem egyik napról a másikra történt, és biztosak vagyunk abban, hogy ez a stratégiai lépés mindenkinek, a OneCoin és az OPN tagoknak egyaránt az előnyét szolgálja. Not only being a part of the fastest growing, history making MLM business there's ever been in the 70 years of our industry. Nem csak arról van szó, hogy részesei lehetünk a világ leggyorsabban növekvő MLM cégének az elmúlt 17 évben, ami létezett a világon, but the amazing synergy that we will have very shortly using the social media platform and its various functions. De egy fantasztikus szinergia által, ami a két cég között létrejött, rövid időn belül az egész OneCoin csapata használhatja azt a social media, közösségi média felületet, ami korábban az OPN-hez tartozott. So we're extremely happy to be a part of this family, and I was listening to Udo saying rock and roll, but we're going to show you what rock and roll means. Tehát nagyon boldog vagyok, hogy ennek a családnak a tagja lehetek, és azt kell mondanom, amit Udo mondott, most jön a rock and roll, és megmutatjuk, mi az a rock and roll. Well, it's great to be a part of this company. I'm basically born and raised, breathe, eat, everything network marketing. I've never done anything else in my life. Nagyon-nagyon jó érzés ennek a network marketingnek a része lehet lenni. Azt kell, hogy mondjam, hogy én a networköt lélegzem, eszem, mindent ezzel csinálok, mert amióta az eszemet tudom, én network marketingben dolgozom. So I'm so excited, I can't even tell you how great it feels to be 100% networker again. Annyira izgatott vagyok, hogy el sem tudom mondani, hogy mennyire jó élmény számomra, hogy újra 100%-osan networker lehetek. Traveling the world and take this company to levels never, ever have seen in network marketing history. Újra utazhatom körbe a világot, és ezt a céget arra a szintre emelhetjük, ahol network marketing soha eddig nem létezett. Show the Amways of the world how to really do it. Megmutatjuk az MVS-eknek, hogy működik az network marketing. I'll see you around in the world in the OneCoin and doing meetings, working with all of you guys. Looking forward to it. And I also want to thank you to Dr. Ruja. Biztos vagyok benne, hogy fogunk találkozni a közeljövőben, és én is köszönetet mondok Dr. Ruja Ignatovának. Thank you. Can we show the video, please? Egy nagyobb tapsot kér az úri embereknek. So now the secret is out, the news are out, and I think we should focus again while we're here. Let's speak about cryptocurrency. Tehát most megosztottam veletek a nagy titkot, most már tudjátok, hogy milyen nagy bejelentés, úgyhogy fókuszáljunk újra a kriptovalutára. I was tremendously impressed by Udo, so much positive energy and music on stage.
Udo nagyon nagy hatással volt rám, hogy mekkora energiája van, és hogy milyen ilyen igazi sót varázsol, zenei sót varázsol nekünk ide. And he always says, this is network marketing. És mindig azt mondja nekem, hogy ez a network marketing. And the funny thing is, whenever I go and meet some leaders out there, the first question they ask me, És bármikor, amikor találkozom a vezetőkkel, azt kérdezik tőlem, what companies have you done before? megkérdezik tőlem, te milyen network cégben dolgoztál korábban? So I always look very blank and I say, no, I have done no network marketing companies before. És azt kell, hogy erre válaszoljam, hogy soha életemben nem dolgoztam network marketingben. Now they look with me with pity and they say, oh, but I'm in the industry 7, 10, 20, 50 years. Én nagy sajnálattal néznek rám, és elmondják, hogy ők már 10-15-20 éve networkben vannak. And I apologize then and say, okay, I'm sorry, but this is the only network marketing I will ever do. And I'm actually here for the product. És azt tudtam erre válaszolni, hogy nagyon-nagyon sajnálom, nekem ez az első és az utolsó network cégem, és én a termék miatt vagyok itt, nekem a termék a fontos. So how OneCoin started was not that a few networkers came together and said, what should we sell today? Tehát a OneCoin nem úgy kezdődött, hogy néhány networker összeült, és elkezdett gondolkodni, hogy mit adjunk el akkor mostantól. But actually I was watching Bitcoin for a few years before I started OneCoin. Hanem azt megelőzően jó néhány éven keresztül követtem a Bitcoin történetét, mielőtt egyáltalán a OneCoinról gondolkodtam. And I'm afraid that I'm a very bad case example of what Udo said. És azt kell, hogy mondjam, hogy én egy nagyon rossz példa vagyok azzal kapcsolatban, amit az Udo mondott. Because I was watching Bitcoin while Bitcoin was €1 per coin and I did not buy Bitcoins. Méghozzá azért, mert én már akkor követtem a Bitcoint, amikor egy Bitcoin $1 volt, és nem vásároltam belőle. I remember the case of the guy who bought coins for €27 and then almost cashed in $1 million. I didn't do this. Én nem az a fickó vagyok, aki $27 vásárolt Bitcoin érmét, majd egy pár éven belül ez $886,000 jött neki. So I'm afraid I'm an example how amazing education, being smart just does not help you. Tehát én egy tökéletes példa vagyok arra, hogy a magas iskolázottság abban, hogy okos legyél, valójában nem tud segíteni. So to be honest, I wanted to do something with my life. I wanted to do something new and was very frustrated that everything interesting was already invented. Hogy őszinte legyek, valami nagyon különlegeseket akartam kezdeni az életemmel, valami igazán különlegeseket akartam létrehozni, de rá kellett jönnöm, hogy minden, amire gondolok, már létre van hozva a világban, mert olyan gyorsan változik. Now somebody invented Google, somebody invented Facebook. Apple was doing already pretty well these days. Már létrehozták a Google-t, létrehozták a Facebookot, már az Apple is nagyon jól ment azokban a napokban. And I was looking for a niche where we could be successful and still do innovation and change the world. De kerestem az utat, amiben igazán sikeresek lehetünk mi is, és ami nem csak a sikert hozza el, hanem megváltoztatja az egész világot. And I still believe that cryptocurrency is one of the last niches like this. És én mindig, a mai napig hiszem azt, hogy a kriptovaluta ehhez az utolsó lehetőség. All the successful companies, the really successful companies in the past are all based on three things. Minden innovatív cég, ami már jól működik a világban, 3 dolgon alapszik. The internet for sure. Internet, biztosan. A network of people. Az emberek hálózata. And here I don't mean a network I mean Facebook, Alibaba, people doing things together. És én most nem a network marketingre gondolok, hanem emberek közösségére, mint például a Facebook felhasználók, az Alibaba felhasználók, akik közösséget alkotnak. And a lot of them have something to do with money. És a legtöbb ilyen cégnek valami köze van a pénzhez. So cryptocurrency, in my opinion, is still such a niche because it's based on these three principles. Véleményem szerint a kriptovaluta még egy ilyen nagy lehetőség, mert mind a 3 elvárásnak megfelel. And when I looked into Bitcoin, I loved the concept. Very, very interesting. És amikor én megismertem a Bitcoint, nagyon-nagyon megtetszett a koncepciója, nagyon érdekes. But fortunately, it had also many disadvantages. De sajnálattal nagyon sok hátránya is van magának a Bitcoinnak. And this is why we're here today. És pont ezért vagyunk ma itt. My vision was to create a cryptocurrency that can be used by everyone. Az én vízióm az volt, hogy egy olyan kriptovalutát hozzak létre, ami fizetőeszközként használható bárki számára. And for something to be used by everyone, it has to be very, very simple.
És az, hogy valamit mindenki használja, ahhoz ennek a valaminek nagyon egyszerűnek kell lennie. Whoever can and want to have some fun Mindenki, aki egy kicsit jól akarja magát érezni, can go to one of the Bitcoin conferences. az elmehet az egyik Bitcoin konferenciára. I do this sometimes. They all stare at me because I don't wear flip-flops, jeans, and very bad t-shirts. Én néha elmegyek ilyen Bitcoin konferenciára, és nagyon furcsán néznek rám, mert nem ilyen flip-flopba vagyok, és nem rövid nadrágban, mint ők általában, meg ilyen világos pólóban. Most of these people are very, very smart people, IT people, who don't see the daylight. They sit with their computer somewhere. Ezek az emberek, akik ezen a Bitcoin konferencián vannak, általában IT szakemberek, akik nem is látják a napfényt, mert egész nap a számítógép előtt ülnek. So for sure, very nice, very smart people, but not like me, like you, I guess, and not somebody who can do things easy. Nagyon kedves, nagyon rendes emberek, de nem olyanok, mint én vagy te. Nem azok az emberek, akik a dolgoknak a könnyebbik oldalát fogják meg. I always make the test, can my mother use it? Én megcsináltam a tesztet, és megnéztem, hogy az anyukám tudja használni. And my mother is an amazing person, but she hates computers. Anyukám egy imádnivaló asszony, de utálja a számítógépeket. And in one of these conferences, a person asked us, who of you has Bitcoins? És ez az egyik ilyen konferencián valaki megkérdezte a résztvevőket, hogy kinek van önök közül bitcoinja. Well, obviously all of us had, otherwise we would not be there. Természetesen mindnyájunknak volt valamennyi, hiszen nem lettünk volna ott, vagy más egyébként. But then the next question came, who of you has lost Bitcoins? De feljött a következő kérdés, ami az volt, ki az, aki már veszített el bitcoint? Who of you has lost OneCoins, by the way? Just Ki az önök közül, aki már veszített el a OneCoinjából, akinek eltűnt már a webirodájából OneCoin? not many. Okay, in the Bitcoin conference, everybody raised their hands. Everybody has lost Bitcoins. Amikor a Bitcoin konferencián ezt a kérdést feltették, mindenki feltette a kezét, mert mindenkinek már tűnt el bitcoinja a webirodájából. So you can lose a Bitcoin like here you can use €5 like a coin. They can be gone. Ugyanúgy a bitcoin, mintha 5 euró van a kezedbe, el tud veszni, el tud tűnni. Because they have just a different system than we have. Ennek az az oka, hogy egy másik technológiai háttérrel dolgoznak. So to be a mass market currency that can be used by millions of people, Tehát ahhoz, hogy egy tökéletes valutát hozzunk létre, ami millió emberek által használható, we believe that it has to be extremely simple to mine and to use. mi azt gondoljuk, hogy nagyon fontos kell, hogy nagyon egyszerű legyen a bányászat és a használat is. Today is the 16th of January. This 20th of January is a very special day for me. Ma 16-a van január, és 28-a egy nagyon különleges nap a számomra. And some of you in this room, not many, were with me last year, the 20th of January in Hong Kong. Néhányatok, akik itt vannak, tavaly velem voltak január 28-án Hongkongban. It was one of the best and one of the worst days of my life. Az egyik legjobb napja volt az életemnek. I was standing on a stage with a very ugly red button. A színpadon álltam egy nagyon csúnya piros gombbal, And my task was to push the button and to mine the first block of OneCoins. és az volt a feladatom, hogy leütöm ezt a gombot, és azzal kibányásztuk az első OneCoin érmét. So I was standing on the stage smiling and I was scared, you cannot believe me. Álltam a színpadon, mosolyogtam, és nem tudjátok elképzelni, hogy mennyire féltem. So we pushed the button and the block is supposed to be 10 minutes. In 10 minutes, 10,000 OneCoins have to come out. Lenyomtam a gombot, és 10 percen belül az első 10,000 érmének ki kellett volna bányászódnia. A block can be a bit longer, a bit shorter, it depends. Egy ilyen blokk lehet egy kicsit rövidebb vagy hosszabb időben, ez mindig változó. The first block took 11 minutes and 30 seconds. I almost died on stage. Az első ilyen blokk, ami felhozta az első 10,000 érmét, 11 perc, 30 másodperc vett igénybe, és addig majdnem meghaltam a színpadon. But we made it, and this is how the first OneCoins were created. De megtörtént, kibányáztuk, és ez volt az, hogy az első érme kibányászódott. My friend Juha, I will abuse him again as a case example. Juha. Ezt még egyszer nem hozom fel egy példának. So Juha joined the mining on the 21st of January. A Juha 21-én csatlakozott a And bányászathoz. Juha, being Juha and very smart, he started mining with all his tokens. Juha, do you remember for how many tokens you mined a coin? És a Juha egyből az összes érméjével nekiállt bányászni, az összes tokenjével, és Juha, emlékszel, mennyi érmét? So Juha was mining for 4 tokens per coin. Very well done, Juha.
És a juha 4 tokent fizetett akkor még egy érméért, mert az elsők között. But now he's mining like everybody else for 45. Nagyokat mosolyog ezek után. So what I want to do is I want to explain to you how come that we started with 4 and now at 45 and probably will be like at a much higher value end of year. 4-jel kezdtünk, 45-ös bányászati nehézségen vagyunk most, és az év végéig egy sokkal magasabb nehézségi fokozatot fogunk elérni. One of the most interesting things about cryptocurrency is the so-called mining difficulty. Az egyik legérdekesebb dolog a kriptovalutával kapcsolatban az a bányászati nehézség. It sounds very complicated, but actually it is not. Lehet, hogy először túl bonyolultnak hangzik, de ez valójában nem az. They call cryptocurrency also virtual gold. A kriptovalutát virtuális aranynak is hívják. And you all know from all videos, all materials that we can mine 2.1 billion coins only. És ti mindnyájan tudjátok a videókról és az anyagokról, hogy 2,1 milliárd érmét tudunk kibányászni összesen. So I want you all to imagine a gold mine somewhere. I don't know, do you have gold mines in Hungary? They say we have gold mines in Bulgaria, nobody has seen them. Tehát képzeljétek el egy aranybányát, nem tudom, van-e Magyarországon aranybánya, azt mondják Bulgáriában van, de még senki nem látta. So we have a gold mine and we start mining gold. Tehát mi egy aranybánya vagyunk, aki elkezdi bányászni az aranyat. So I walk into the gold mine and life is quite good. Besétálsz az aranybányába, és az élet elég jó. Because I see gold on the street, yeah? So I just pick it up. Tehát amikor besétálsz az új bányádba, mindenhol aranyat látsz az utcán, vagy az úton, és csak felveszed. And this is my friend Juha mining for 4 tokens per coin. És nálunk ezt jelentette a Juha, amikor 4 érméért bányászott ki, vagy 4 tokenért bányászott ki egy érmét. He is the first one going in. There are many coins to be found, and this is why mining is quite easy. Tehát ő volt az első, aki részt vett a bányászatban, és mivel ő ment be először, rengeteg érmét talált, és ezért nagyon könnyű a bányászat. So to mine gold, we need labor, we need tools to mine, and this is how the cost comes, and time to go and mine it. Tehát ahhoz, hogy érmét bányászunk, szükségünk van tokenre, anyagokra, és ez a lényeg, ennek ellenében jön föl az érme. It's the same for cryptocurrency. Ugyanígy történik a kriptovaluta esetében. And it doesn't matter if you mine one coins, bitcoins, litecoins, whatever. És teljesen mindegy, hogy Litecoin, Bitcoin vagy bármilyen más bányászol. The cost for mining depends on the energy you have to put to calculate and on the hardware computers that you need to mine. Tehát a bányászatnak a költsége attól függ, hogy mennyi energiát kell beletenned, és a hardvernek, a szoftvernek és mindennek a költsége, hogy mennyire jön ki. So we start mining in the gold mine and mine get out gold and it gets more and more difficult and we have to dig deeper. Tehát elkezdtük bányászni az érméket, vagy akár az aranyat, és minél többet bányászunk, annál mélyebbre kell menni, hogy még többet föl tudjunk hozni. So mining 1 kilogram of gold is very cheap in the beginning, but very, very expensive when I have already mined 90% of the gold of this mine. Tehát az elején, amikor beindul a bányászat, az nagyon olcsó, hiszen alig kell megmozdulni, ott van előttünk az arany vagy az érme, de minél tovább tart a bányászat, annál messzebbre kell menni, és annál drágábbá válik. And the more miner join, the more difficult it gets also for the servers. És minél több bányász csatlakozik a OneCoin bányászathoz, annál drágábba fog kerülni, hiszen annál több érmére van szükség. And you see on the exchange, the price of the coin goes up normally when the mining difficulty grows. És ahogy láttátok, az érme ára akkor emelkedik, amikor a bányászati nehézség emelkedik. And now let's speak about value of cryptocurrency. Also extremely important. És most beszéljünk a kriptovaluta értékéről, ami szintén nagyon fontos. All of you have to face the question if you do sales. Mindnyájan találkoztok ezzel a kérdéssel, hogyha az értékesítésben részt vesztek. One coin is 45 cents. How come? What is the value of cryptocurrency? Why? A OneCoin 45 cent, tehát mi az értéke az érmének? És miért? Hogy jön az értéke? 4,45 €, bocsánat. Why 45 cents, not $210? Why not $1,000? Miért adjátok ezt az árat? Miért nem 200 eurót? Vagy miért nem 1000 eurót? So what is the value of cryptocurrency? De mi határozza meg, hogy mennyibe kerül a kriptovaluta? And to be very, very honest with you, cryptocurrency itself has no value at all, actually. És hogy nagyon őszinte legyek hozzátok, magának a kriptovalutának semmi értéke nincsen. So why can one coin be valuable? Tehát mi adja a OneCoinnak az értékét? And again, there are 3 reasons why one coin has a value and will continue to have a stable value. És megint 3 ok van, ami a OneCoin értékét adja,
és ez a három érték fogja adni az érték növekedését is. One is the brand. The more people know a brand, the more valuable a brand becomes. Az első a brand, vagy a márka. Minél többen ismerik ezt a márkát, annál nagyobb értéket ad magának a valutának. And now we all should thank to our new friends from OPN. És most mindnyájan köszönetet mondunk az új barátainknak az OPN-től, Because in my estimate, just by them joining us with 400,000 new people, mert az én becslésem szerint, hogy ők 400 000 új partnerrel csatlakoztak hozzánk, we just strengthen our brand tremendously. mi nagyon megemeltük a márkánknak az értékét jelen pillanatban. And I never do anything with the network without it having huge impact on the coin. Soha nem teszek olyan lépést a network kapcsán, aminek ne lenne óriási hatása az érme árfolyamára. So the more the network grows, the more people joining us, the stronger our brand name becomes. Tehát minél több ember csatlakozik a networkhöz, minél több ember ismer bennünket, annál nagyobb értéke van a márkánknak. Everybody out there knows Bitcoin, they are super strong brand, and what we want to do is to become a better and a stronger brand. Mindenki, aki ismeri a Bitcoin, tudja, hogy egy szuper erős márka, és amit mi el akarunk érni, hogy sokkal erősebb márka legyünk, mint maga a Bitcoin. So this is the first thing why OneCoin is valuable. Tehát ez az első ok, ami értéket ad, az első szabály, ami értéket ad a OneCoinnak. But there are also bad brands out there that everybody knows, so we have to be a positive brand. De természetesen rengeteg márka van a piacon, aminek negatív hírértéke van, és fontos, hogy mi pozitív márka legyünk, pozitívként ítéljenek meg bennünket. Now the second reason why cryptocurrency has value is if it can be used. A második ok, ami a kriptovalutának értéket ad, hogy használható-e. Yuha, can I abuse you again as an example? Juha, megint használhatlak példaként? Yuha has an amazing necklace of 33 grams solid gold. Juhának van egy csodálatos nyaklánca, ami 33 g aranyat It's nyom. pretty valuable. Elég értékes, And let's assume I have a knife. és mondjuk, hogy van egy I don't kés, need a knife to kill people, but still. nem használom a kést arra, hogy megöljek embereket, de And now let's assume Yuha and I go on a lonely island. I have a knife, Yuha has a necklace which is 20 times as valuable as my knife. Juha és én elmegyünk egy lakatlan szigetre, Juhának van egy 33 g-os aranyaklánca, nekem meg egy kés a kezemben. Now who will survive? Ki fog itt életben maradni, Juha? So what I try to tell you is the following. We tell ourselves that a lot of things have value, like gold, like whatever. But this thing have only value because we say so. Tehát amit ezzel mondani akarok nektek az az, hogy nagyon sok dologra mondjuk, hogy értékes. De amivel értéket adunk a dolgoknak, az a mi megítélésünk, semmi más. But once we manage to give a thing real value, to use it in our day-to-day life, like the knife or whatever, De mihelyt valaminek értéket adunk azáltal, hogy napi szinten tudjuk használni, mint akár például a késnek, people really start paying money for it. az emberek elkezdenek érte fizetni. And not only because we say it's valuable, but because they can use it. Nem csak azért, mert azt mondjuk, hogy értéke van, hanem azért, mert használható. And now how can we use OneCoin? És most beszéljünk arról, hogy tudjuk használni a OneCoint. OneCoin is not a short-term opportunity. A OneCoin az nem egy rövid távú lehetőség. Come in today, make money quickly, double your money in 40 days. Gyere, gyorsan keressünk pénzt, duplázd meg a pénzedet 40 nap alatt. Guys, this may happen, but we're so much better than this. Ez megtörténhet, de emberek mi ennél sokkal jobbak vagyunk. So what OneCoin can do is OneCoin really can change the world. Amit a OneCoin képes megtenni, az az, hogy a OneCoin maga valóban képes megváltoztatni az egész világot. Maybe not Europe, because we are very developed countries. Lehet, hogy nem Európát, mert Európában nagyon fejlett országok vannak, but you probably know that OneCoin is very strong in Asia. We do 70 to 75% of our sales in Asia. De talán tudjátok, hogy Ázsia nagyon erős. A OneCoin forgalmának a 70-75%-a Ázsiában történik. A lot of you can send money very easy to our German bank account, for example. Very easy. Nagyon sokan közületek nagyon gyorsan tudtok pénzt utalni a német bankszámlánkra. Just imagine you work in Singapore and you want to send money to your wife in India. De képzeld el, hogy te éppen Szingapúrba dolgozol, és a feleségednek szeretnél pénzt küldeni Indiába. And this is very difficult. És ez viszont nagyon bonyolult. So I see people queuing up in front of Western Union.
Látom ezekben az országokban, hogy az emberek sorba állnak a Western Union előtt, paying huge money, óriási pénzt fizetnek azért, because the banks and payment provider always charge the poor people more than the rich ones. mert a bankok és a pénzügyi szolgáltatók a szegény embereket mindig sokkal jobban megfizettetik, többet kérnek el tőlük, mint a gazdagoktól. It takes time to do this, and there are limits on the transactions. Sokáig tart egy ilyen tranzakció, és limit van, tehát meghatározó összeg fölött nem küldhetnek ezzel. And now let's imagine this person sending OneCoins to his wife. És most képzeljük el, hogy ugyanaz az ember OneCoin küld a feleségének. The transaction happens within 10 minutes. Every block does transactions. Within 10 minutes, the lady will have the money. A OneCoinon belül egy tranzakció 10 percet vesz igénybe. Tehát ez a feleség 10 perc múlva meg tudja kapni azt a pénzt, amit a férje elküldött neki. A lot of you have seen the one card, the prepaid card that you currently can use. Nagyon sokan láttátok már a OneCoin kártyát, a prepaid kártyát, amit sokan tudtok használni már. And now let's imagine the lady has this card, she goes to the ATM and she has the money within 15 minutes. És képzeljétek el, hogy ez a hölgy rendelkezik egy ilyen bankkártyával, ez a feleség, majd megkapja a pénzt, oda megy az ATM-hez, és 15 percen belül már a kezében van az a pénz, amit a férje küldött neki. And here we speak about the future of payments. És ezáltal mi a jövő fizetőeszközéről beszélünk. So this is something that really can change the world. És ez az, ami meg fogja változtatni a világot. There are 2 billion people who currently have no access to banking. 2 milliárd olyan ember van, akinek jelen pillanatban nincs lehetősége bankot használni. These people even do not have access to smartphones. Ezeknek az embereknek okostelefon használatra sincs lehetősége. So in best case they have this. Tehát a legjobb esetben ilyen telefonjuk van. This is a very old Nokia phone. Ez egy nagyon régi Nokia, ha megismeritek. So, what if I told you Mi van akkor, ha én azt mondom nektek, that we are working on something like an application for these phones? hogy mi dolgozunk mondjuk egy applikáción az ilyen típusú telefonokhoz, Where in 1 year you can send and receive OneCoins on phones like this. és egy év múlva ilyen telefonokon tudtok küldeni és fogadni OneCoint. And I'm not somebody who is wanting so much to change the world. I also want to make money. Tehát én nem az a személy vagyok, aki csak azért csinálja, amit csinál, hogy csak a világot megváltoztassa, én is akarok pénzt keresni. But with providing access to people who have no access to money like this will make money. There's no other way. De ha én megcsinálom azt, hogy embereknek lehetőséget adok arra, akiknek eddig nem volt, hogy a pénzküldéshez és a pénzhasználathoz hozzáférésük lesz legyen, akkor elkerülhetetlen, hogy ebből pénzt csináljunk. So, I hear a lot of you speaking about traditional banks, but I want to tell you, I don't want to compete with traditional banks. Tudom, hogy nagyon sokan beszéltek a hagyományos bankokról, de el kell, hogy mondjam, én nem versenyezek a hagyományos bankokkal. I think I can compete and actually beat the shit out of Western Union. Én azt gondolom, hogy még a szart is ki tudom verni a Western Unionból. No, Beat, I don't want to know how you translated this. So, Western Union currently does a lot of transactions for people who are not banked. And this is who you want to get for our coin. A Western Unionnak rengeteg olyan partnere van, akinek nincs bank hozzáférése, és ezeket az embereket fogjuk megcélozni, és ezek fogják a mi érméinket használni. A lot of the users of OneCoin will be in Africa, India, Latin America and Asia. Nagyon sok felhasználónk lesz Indiába, Latin Amerikába, Ázsiába és Afrikába, bocsánat. And I will tell me, but I'm in Europe, why do I care about these people? És mondhatnám azt, ha én itt vagyok Európában, mit érdekelnek engem azok a harmadik világbeli emberek? And I'll think about the knife again. These people want to use your coins. You're the only people who can sell them coins to use. És megint gondolj vissza a késre. Ezek az emberek semmi más nem akarnak, csak használni a te érmédet. And this is why OneCoin has value. És ez az, ami a OneCoinnak értéket ad. This is why it's not a short-term project, because nobody can create a system like this within 4 to 6 weeks. It's impossible. És pont ezért ez nem egy rövid távú projekt, mert senki nem tud létrehozni egy ilyen hátteret 3-4 hét alatt.
And this is why you all are angry at me, because I do know your customer procedures and it takes time. És tudom, hogy éppen ezért mérgesek vagytok velem szemben, mert ugye van a KYC procedure-ünk, ami időt vesz igénybe, és ennek ti nem örültök. The reason is we want to do everything proper. We want to be a big global company. De ennek meg kell értenetek az okát, mi mindent rendesen akarunk csinálni, mert egy világméretű vállalat akarunk lenni. And as much as I love Juha, Udo, Kari, all the leaders here, but we are not a network marketing company. És tudom, hogy itt van a Juha, a Kari, az Udo és sokan, de valójában mi nem egy network marketing We cég vagyunk. actually are in financial services. Mi valójában pénzügyi szolgáltatók vagyunk. And one day, even guys like them will come to me and say, we made a huge living from commissions. És egy nap ezek az emberek oda fognak hozzám jönni, és azt fogják mondani, hogy óriási pénzt kerestünk a jutalékból, But actually, we made more money from our coins. de sokkal több pénzt kerestünk az érmékből. And this is how I measure my success. És én át fogom mérni a saját sikeremet. And I want to speak about the last and the third element of value of cryptocurrency. És én a harmadik dologról szeretnék beszélni, ami a kriptovaluta értékét adja, And it's called liquidity. és ez pedig a használhatóság. You all remember the bad financial crisis that happened a few years ago in the US. Bizonyára mindnyájan emlékeztek az óriási pénzügyi válságról, ami pár éve történt az USA-ba, vagy onnét indult. And liquidity was the magic word there. Something very bad and scary. És a liquidity, yes, Juri, használhatóság volt a legnagyobb kérdés. Liquidity simply means I have something, I want to sell it and I cannot. Az azt jelenti, hogy van nekem valamim, el akarom adni, és nem tudom. So in Bulgaria, we did amazing things in construction. We built very many ugly apartments and nobody wanted to buy them. Tehát például én magam Bulgáriában csináltam egy óriási beruházást, egy csomó apartmant, lakást hoztam létre, majd nem tudtuk eladni őket. It's an example of an illiquid asset. Tehát ez azt jelenti, hogy valami nem eladható, nem likvid. So if cryptocurrency wants to be successful, we have to be able to make payments with this currency whenever we want. Tehát, hogyha azt akarjuk, hogy a kriptovaluta nagyon értékes legyen, akkor olyanná kell tennünk, hogy bármikor használható, hozzáférhető legyen, amikor akarjuk. Currently, if you have bitcoins, you cannot spend bitcoins wherever you want. Jelen pillanatban, ha rendelkezel bitcoinnal, nem tudsz mindenhol bitcoinnal fizetni. I cannot go and buy flowers for my mother with bitcoins. Nem tudok vásárolni virágot az anyukámnak például bitcoinért. I cannot go and buy a book for bitcoins at Amazon if I want to. Nem tudok például az Amazonon egy könyvet venni bitcoinért. And my husband cannot buy me dinner with bitcoins. És a férjem nem tud nekem vacsorát fizetni bitcoinért. So our vision for OneCoin is that we can make payment wherever we want with OneCoins. Tehát a mi jövőképünk a bankoinál, hogy mindenhol, bármilyen körülmények között tudjuk használni fizetőeszközként. And this is again where our OneCard comes in. És ez megint egy olyan dolog, ami a mi bankoinunknak értéket ad. The OneCard will be the key that you can spend wherever you see the MasterCard sign, your OneCoins. És ez a bankkártya a kulcs ahhoz, hogy bárhol látod a Mastercardja feliratot, de ott fizetni tudsz bankoinnal. So you don't care if Amazon takes OneCoins. Well, Amazon takes MasterCard, perfectly fine. Nem érdekel majd téged, hogy az Amazon elfogadja a OneCoint, mert az Amazon elfogadja a Mastercardot, és azon keresztül tudsz fizetni OneCoinnal. And this is how we make cryptocurrency real, not only a number in a back office. És ezzel tesszük valóssá a kriptovalutát, nem csak egy számmá a webirodában. I was in the US over Christmas and I have a Eurobank account. Az USA-ban voltam karácsonykor, és van ott egy új bankszámlaszámom. And I bought these shoes in the US. És ezt a cipőt, ezt vásároltam az USA-ban, nagyon szép egyébként. So I paid with my card. Kártyámmal fizettem. The bank charged me in euro. A bank eurót vett le tőlem, but the shop got US dollars. De az üzlet pedig dollárt használ. And in 2 years it will be the same with OneCoins. I'll pay with OneCoins for my shoes, the shop will get euros. 2 éven belül ugyanez lesz. Én OneCoinnal fizetek, de az üzlet dollárt fogad be. To finish this all, we are not building a rocket. Tehát, hogy ezt befejezzem, mi nem egy űrrakétát építünk. What we do is we put things that we have seen working very well somewhere else together.
Amit mi csinálunk az az, hogy olyan dolgokat, amit láttunk, hogy máshol szenzációsan működnek, összerakjuk egyé. in a very, very powerful concept. És egy nagyon erőteljes koncepcióban. Facebook showed us how powerful a network of people is. Tehát a Facebook megmutatta nekünk, hogy az emberek közössége milyen erőteljes. Bitcoin showed us the blockchain and how powerful cryptocurrency can be. A Bitcoin megmutatta nekünk, hogy a blockchain és a kriptovaluta milyen erőteljes. Western Union shows us how payments can be made in developing countries. A Western Union megmutatja nekünk, hogy a fizetőrendszer hogy működik a fejlődő országokban. And MasterCard showed us that I can pay in the US with euro shoes. És a Mastercard pedig megmutatta, hogy hogy tudok fizetni az eurószámlából az USA-ba a dollárral. Now, if you put this all together, OneCoin really can be one of the biggest global players in payments. Tehát, hogyha ezt mind összerakjuk, akkor a OneCoin valóban a világ legnagyobb fizetőeszköze lehet. So what happens next? Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Nagyon szépen köszönöm. I said before that there are three things why I'm here today. Mai nap folyamán elmondtam azt a 3 dolgot, amiért ma itt vagyok. First of all, Beata and Udo issued the nicest invitation, and Budapest happens to be one of my favorite cities. Az Udo és a Beáta meghívtak, hogy itt legyek Magyarországon, és Budapest az egyik kedvenc helyem Európában. The second reason is I don't want to miss an opportunity to speak to you about cryptocurrency and how it can change the world. A második dolog az az, hogy nem akarom kihagyni a lehetőséget, hogy beszéljek hozzátok a kriptovalutáról, és arról, hogyan változtatjuk meg a világot. But the third reason, and maybe I'll start with the third reason, És a harmadik ok, és most azzal fogom kezdeni, you probably saw that the website was down today for 2 or 3 hours. talán láttátok, hogy ma a weboldal pár órára nem volt elérhető, Well, it's on again, and maybe whoever can have a look on the ticker. és az újra be van kapcsolva, úgyhogy ha lennétek kedvések, megnéznétek a számlálót, hogy hány partnerünk van. Is somebody here from a country called Estonia? Van itt Esztóniából? Észtországból? Well, guys, OneCoin is bigger than Estonia today. Mára a OneCoin nagyobb, mint Esztónia. I want to tell you that currently the ticker shows 1.3 million members. El kell, hogy mondjam, hogy a számláló több mint 1,3 millió tagot mutat. And this is not a computer mistake or some form of black magic. Ez nem számítógépes hiba, vagy valami művelet. Today we do something that we did extremely successful a year ago almost. Ma megtettük újra egy olyan lépést, amit körülbelül majdnem 1 évvel ezelőtt szintén megtettük. A lot of you here in the audience remember a company that we respect a lot called Conligus. Sokan itt emlékeztek a cégre, amit nagyon tisztelünk, a Colligusra, ugye? It was a very proud day in OneCoin's history when you joined OneCoin. We remember it and we are so happy you did. A OneCoin számára óriási megtiszteltetés volt, hogy a Colligus cég csatlakozott a OneCoinhoz, és nagyon boldogok vagyunk, hogy ez megtörtént. And I would like to thank you for the great work. Some of the best and most amazing lines come from ex-Conligus. Thank you guys. És nagyon szépen szeretném megköszönni az ex-Colligus partnereknek, mert óriási munkát végeznek a OneCoinban. You make OneCoin successful, you make a huge difference. A OneCoin sikeréhez óriási mértékben hozzájárultatok. And now we do it again. És mi most ezt újra megtesszük. And one of the most impressive companies with a very, very big past and amazing products will join today the OneCoin network. A világ eddigi egyik legnagyobb network cége, aki nagyon impresszív eredményeket ért el, a mai nap csatlakozik a OneCoinhoz. And I would like to invite two very, very special people to me on stage who made this happen and who made this possible. Frank and Kenny, would you join me please for 2 És most minutes? szeretném felhívni azt a 2 úriembert a színpadra, akik A ezt big lehetővé applause to the tették. OPN owners leadership. Thank you. So these two guys and their network are the reason why today we're bigger than Estonia. I hope that we will be bigger than many other countries end of year, but still, this is the start. Eznek a 2 úriembernek a segítségével mára
a Vankói nagyobb, mint Észtország. Most erről az országról beszélek, és el kell, hogy mondjam, ez még csak a kezdet. I believe that a great company with great leadership, great products is joining us. Azt gondolom, hogy egy nagyszerű cég, nagyszerű vezetőkkel és nagyszerű termékkel csatlakozik hozzánk. And I will tell you in a bit later how this will strengthen the value of our coin in our network. És később arról fogok ma beszélni, hogy ez a lépés hogy teszi még erősebbé a mi kriptoérménket. I will give over now to Frank. Maybe he wants to say a few words, but I personally am extremely excited, and I'm sure it will be a huge success story. Szeretném átadni a mikrofont egy pár percre Franknek, biztos vagyok benne, hogy van néhány gondolat, amit megosztat velünk. Firstly, I'd like to say also on behalf of Kenny, but also all the OPN SciTalk members. Hol vannak az OPN-esek? We're extremely grateful that we've been able to get ourselves in a position to be attractive to be able to join up with OneCoin with Dr. Ruja. Szeretnék köszönetet mondani a magam és a társam nevében, és az összes OPN-es partner nevében, hogy lehetőséget kaptunk arra, hogy csatlakozzunk a OneCoinhoz és Dr. Ruja Ignatovához. It was a well thought out decision. It wasn't done lightly, but we know that it's for the best, not only for OneCoin, but also for every member who's ever been with us the last 7 years. Ez egy nagyon-nagyon jól átgondolt lépés volt, egy megfontolt lépés, ez nem egyik napról a másikra történt, és biztosak vagyunk abban, hogy ez a stratégiai lépés mindenkinek, a OneCoin és az OPN tagoknak egyaránt az előnyét szolgálja. Not only being a part of the fastest growing, history-making MLM business there's ever been in the 70 years of our industry. Nem csak arról van szó, hogy részesei lehetünk a világ leggyorsabban növekvő MLM cégének az elmúlt 17 évben, ami létezett a világon, but the amazing synergy that we will have very shortly using the social media platform and its various functions. De egy fantasztikus szinergia által, ami a két cég között létrejött, rövid időn belül az egész OneCoin csapata használhatja azt a social media, közösségi média felületet, ami korábban az OPN-hez tartozott. So we're extremely happy to be part of this family, and I was listening to Udo saying rock and roll, but we're going to show you what rock and roll means. Tehát nagyon boldog vagyok, hogy ennek a családnak a tagja lehetek, és azt kell mondanom, amit Udo mondott, most jön a rock and roll, és megmutatjuk, mi az a rock and roll. Well, it's great to be a part of this company. I'm basically born and raised, breathe, eat, everything network marketing. I've never done anything else in my life. Nagyon-nagyon jó érzés ennek a network marketingnek a része lehet lenni. Azt kell, hogy mondjam, hogy én a networköt lélegzem, eszem, mindent ezzel csinálok, mert amióta az eszemet tudom, én network marketingben dolgozom. So I'm so excited, I can't even tell you how great it feels to be 100% networker again. Annyira izgatott vagyok, hogy el sem tudom mondani, hogy mennyire jó élmény számomra, hogy újra 100%-osan networker lehetek. Traveling the world and take this company to levels never, ever have seen in network marketing history. Újra utazhatom körbe a világot, és ezt a céget arra a szintre emelhetjük, ahol network marketing soha eddig nem létezett. Show the Amways of the world how to really do it. Megmutatjuk az MVS-eknek, hogy működik az network marketing. I'll see you around in the world in the OneCoin and doing meetings, working with all of you guys. Looking forward to it. And I also want to thank you to Dr. Ruja. Biztos vagyok benne, hogy fogunk találkozni a közeljövőben, és én is köszönetet mondok Dr. Ruja Ignatovának. Thank you. Can we show the video, please? Egy nagyobb tapsot kér az úri embereknek.
now the secret is out. The news are out. And I think we should focus again while we're here. Let's speak about cryptocurrency. Tehát most megosztottam veletek a nagy titkot, most már tudjátok, hogy milyen nagy bejelentés, úgyhogy fókuszáljunk újra a kriptovalutára. I was tremendously impressed by Udo. So much positive energy and music on stage. Udo nagyon nagy hatással volt rám, hogy mekkora energiája van, és hogy milyen ilyen igazi sót varázsol, zenei sót varázsol nekünk ide. And he always says this is network marketing. És mindig azt mondja nekem, hogy ez a network marketing. And the funny thing is, whenever I go and meet some leaders out there, the first question they ask me, és bármikor, amikor találkozom a vezetőkkel, azt kérdezik tőlem, what companies have you done before? Megkérdezik tőlem, te milyen network cégben dolgoztál korábban? So I always look very blank and I say, no, I have done no network marketing companies before. És azt kell, hogy erre válaszoljam, hogy soha életemben nem dolgoztam network marketingben. Now they look with me with pity and they say, oh, but I'm in the industry 7, 10, 20, 50 years. Én nagy sajnálattal néznek rám, és elmondják, hogy ők már 10-15-20 éve networkben vannak. And I apologize then and say, okay, I'm sorry, but this is the only network marketing I will ever do. And I'm actually here for the product. És azt tudtam erre válaszolni, hogy nagyon-nagyon sajnálom, nekem ez az első és az utolsó network cégem, és én a termék miatt vagyok itt, nekem a termék a fontos. So how OneCoin started was not that a few networkers came together and said, what should we sell today? Tehát a OneCoin nem úgy kezdődött, hogy néhány networker összeült, és elkezdett gondolkodni, hogy mit adjunk el akkor mostantól. But actually I was watching Bitcoin for a few years before I started OneCoin. Hanem azt megelőzően jó néhány éven keresztül követtem a Bitcoin történetét, mielőtt egyáltalán a OneCoinról gondolkodtam. And I'm afraid that I'm a very bad case example of what Udo said. És azt kell, hogy mondjam, hogy én egy nagyon rossz példa vagyok azzal kapcsolatban, amit az Udo mondott. Because I was watching Bitcoin while Bitcoin was €1 per coin and I did not buy Bitcoins. Méghozzá azért, mert én már akkor követtem a Bitcoint, amikor egy Bitcoin $1 volt, és nem vásároltam belőle. I remember the case of the guy who bought coins for €27 and then almost cashed in $1 million. I didn't do this. Én nem az a fickó vagyok, aki $27 vásárolt Bitcoin érmét, majd egy pár éven belül ez $886,000 jött neki. So I'm afraid I'm an example how amazing education, being smart just does not help you. Tehát én egy tökéletes példa vagyok arra, hogy a magas iskolázottság abban, hogy okos legyél, valójában nem tud segíteni. So to be honest, I wanted to do something with my life. I wanted to do something new and was very frustrated that everything interesting was already invented. Hogy őszinte legyek, valami nagyon különlegeseket akartam kezdeni az életemmel, valami igazán különlegeseket akartam létrehozni, de rá kellett jönnöm, hogy minden, amire gondolok, már létre van hozva a világban, mert olyan gyorsan változik. Now somebody invented Google, somebody invented Facebook. Apple was doing already pretty well these days. Már létrehozták a Google-t, létrehozták a Facebookot, már az Apple is nagyon jól ment azokban a napokban. And I was looking for a niche where we could be successful and still do innovation and change the world. De kerestem az utat, amiben igazán sikeresek lehetünk mi is, és ami nem csak a sikert hozza el, hanem megváltoztatja az egész világot. And I still believe that cryptocurrency is one of the last niches like this. És én mindig, a mai napig hiszem azt, hogy a kriptovaluta ehhez az utolsó lehetőség. All the successful companies, the really successful companies in the past are all based on three things. Minden innovatív cég, ami már jól működik a világban, 3 dolgon alapszik. The internet for sure. Internet, biztosan. A network of people. Az emberek hálózata. And here I don't mean a network I mean Facebook, Alibaba, people doing things together. És én most nem a network marketingre gondolok, hanem emberek közösségére, mint például a Facebook felhasználók, az Alibaba felhasználók, akik közösséget alkotnak. And a lot of them have something to do with money. És a legtöbb ilyen cégnek valami köze van a pénzhez. So cryptocurrency, in my opinion, is still such a niche because it's based on these three principles. Véleményem szerint a kriptovaluta még egy ilyen nagy lehetőség, mert mind a 3 elvárásnak megfelel. And when I looked into Bitcoin, I loved the concept. Very, very interesting. És amikor én megismertem a Bitcoint, nagyon-nagyon megtetszett a koncepciója, nagyon érdekes. But fortunately, it had also many disadvantages. De sajnálattal nagyon sok hátránya is van magának a Bitcoinnak. And this is why we're here today.
és pont ezért vagyunk ma itt. My vision was to create a cryptocurrency that can be used by everyone. Az én vízióm az volt, hogy egy olyan kriptovalutát hozzak létre, ami fizetőeszközként használható bárki számára. And for something to be used by everyone, it has to be very, very simple. És az, hogy valamit mindenki használja, ahhoz ennek a valaminek nagyon egyszerűnek kell lennie. Whoever can and want to have some fun Mindenki, aki egy kicsit jól akarja magát érezni, can go to one of the Bitcoin conferences. az elmehet az egyik Bitcoin konferenciára. I do this sometimes. They all stare at me because I don't wear flip-flops, jeans, and very bad t-shirts. Én néha elmegyek ilyen Bitcoin konferenciára, és nagyon furcsán néznek rám, mert nem ilyen flip-flopba vagyok, és nem rövid nadrágban, mint ők általában, meg ilyen világos pólóba. Most of these people are very, very smart people, IT people, who don't see the daylight. They sit with their computer somewhere. Ezek az emberek, akik ezen a Bitcoin konferencián vannak, általában IT szakemberek, akik nem is látják a napfényt, mert egész nap a számítógép előtt ülnek. So for sure, very nice, very smart people, but not like me, like you, I guess, and not somebody who can do things easy. Nagyon kedves, nagyon rendes emberek, de nem olyanok, mint én vagy te. Nem azok az emberek, akik a dolgoknak a könnyebbik oldalát fogják meg. I always make the test, can my mother use it? Én megcsináltam a tesztet, és megnéztem, hogy az anyukám tudja használni. And my mother is an amazing person, but she hates computers. Anyukám egy imádnivaló asszony, de utálja a számítógépeket. And in one of these conferences, a person asked us, who of you has bitcoins? És ez az egyik ilyen konferencián valaki megkérdezte a résztvevőket, hogy kinek van önök közül bitcoinja. Well, obviously all of us had, otherwise we would not be there. Természetesen mindnyájunknak volt valamennyi, hiszen nem lettünk volna ott, vagy más egyébként. But then the next question came, who of you has lost bitcoins? De feljött a következő kérdés, ami az volt, ki az, aki már veszítette el bitcoint? Who of you has lost OneCoins, by the way? Just Ki az az önök közül, aki már veszítette el a OneCoinjából, akinek eltűnt már a webirodájából OneCoin? not many. Okay, in the Bitcoin conference, everybody raised their hands. Everybody has lost Bitcoins. Amikor a Bitcoin konferencián ezt a kérdést feltették, mindenki feltette a kezét, mert mindenkinek már tűnt el Bitcoinja a webirodájából. So you can lose a Bitcoin like here you can use €5 like a coin. They can be gone. Ugyanúgy a Bitcoin, mintha 5 euró van a kezedbe, el tud veszni, el tud tűnni. Because they have just a different system than we have. Ennek az az oka, hogy egy másik technológiai háttérrel dolgoznak. So to be a mass market currency that can be used by millions of people, tehát ahhoz, hogy egy tökéletes valutát hozzunk létre, ami millió emberek által használható, we believe that it has to be extremely simple to mine and to use. Mi azt gondoljuk, hogy nagyon fontos kell, hogy nagyon egyszerű legyen a bányászat és a használat is. Today is the 16th of January. This 20th of January is a very special day for me. Ma 16-a van január, és 28-a egy nagyon különleges nap a számomra. And some of you in this room, not many, were with me last year, the 20th of January in Hong Kong. Néhányatok, akik itt vannak, tavaly velem voltak január 28-án Hongkongban. It was one of the best and one of the worst days of my life. Az egyik legjobb napja volt az életemnek. I was standing on a stage with a very ugly red button. A színpadon álltam egy nagyon csúnya piros gombbal, and my task was to push the button and to mine the first block of OneCoins. És az volt a feladatom, hogy leütöm ezt a gombot, és azzal kibányásztuk az első OneCoin érmét. So I was standing on the stage smiling and I was scared, you cannot believe me. Álltam a színpadon, mosolyogtam, és nem tudjátok elképzelni, hogy mennyire féltem. So we pushed the button and the block is supposed to be 10 minutes. In 10 minutes, 10,000 OneCoins has to come out. Lenyomtam a gombot, és 10 percen belül az első 10,000 érmének ki kellett volna bányászódnia. A block can be a bit longer, a bit shorter, it depends. Egy ilyen blokk lehet egy kicsit rövidebb vagy hosszabb időben, ez mindig változó. The first block took 11 minutes and 30 seconds. I almost died on stage. Az első ilyen blokk, ami felhozta az első 10,000 érmét, 11 perc, 30 másodperc vett igénybe, és addig majdnem meghaltam a színpadon. But we made it, and this is how the first OneCoins were created. De megtörtént, kibányáztuk, és ez volt az, hogy az első érme kibányászódott. My friend Juha, I will abuse him again as a case example. Juha? Ezt még egyszer nem hozom föl egy példának. So Juha joined the mining on the 21st of January. A Juha 21-én csatlakozott a bányászathoz. Juha
being Juha and very smart, he started mining with all his tokens. Juha, do you remember for how many tokens you mined a coin? És a Juha egyből az összes érméjével nekiállt bányászni, az összes tokenjével, és Juha, emlékszem, mennyi érmét? So Juha was mining for 4 tokens per coin. Very well done, Juha. És a Juha 4 tokent fizetett akkor még egy érméért, mert az elsők között. But now he's mining like everybody else for 45. Nagyokat mosolyog ezek után. So what I want to do is I want to explain to you how come that we started with 4 and now at 45 and probably will be like at a much higher value end of year. 4-jel kezdtünk, 45-ös bányászati nehézségen vagyunk most, és az év végéig egy sokkal magasabb nehézségi fokozatot fogunk elérni. One of the most interesting things about cryptocurrency is the so-called mining difficulty. Az egyik legérdekesebb dolog a kriptovalutával kapcsolatban az a bányászati nehézség. It sounds very complicated, but actually it is not. Lehet, hogy először túl bonyolultnak hangzik, de ez valójában nem az. They call cryptocurrency also virtual gold. A kriptovalutát virtuális aranynak is hívják. And you all know from all videos, all materials that we can mine 2.1 billion coins only. És ti mindnyájan tudjátok a videókról és az anyagokról, hogy 2,1 milliárd érmét tudunk kibányászni összesen. So I want you all to imagine a gold mine somewhere. I don't know, do you have gold mines in Hungary? They say we have gold mines in Bulgaria, nobody has seen them, but we might. Tehát képzeljétek el egy aranybányát, nem tudom, van-e Magyarországon aranybánya, azt mondják Bulgáriában van, de még senki nem látta. So we have a gold mine, and we start mining gold. Tehát mi egy aranybánya vagyunk, aki elkezdi bányászni az aranyat. So I walk into the gold mine, and life is quite good. Besétálsz az aranybányába, és az az élet elég jó. Because I see gold on the street, yeah, so I just pick it up. Tehát amikor besétálsz az új bányádba, mindenhol aranyat látsz az utcán, vagy az úton, és csak felveszed. And this is my friend Juha mining for 4 tokens per coin. És nálunk ezt jelentette a Juha, amikor 4 érméért bányászott ki, vagy 4 tokenért bányászott ki egy érmét. He is the first one going in. There are many coins to be found, and this is why mining is quite easy. Tehát ő volt az első, aki részt vett a bányászatban, és mivel ő ment be először, rengeteg érmét talált, és ezért nagyon könnyű a bányászat. So to mine gold, we need labor, we need tools to mine, and this is how the cost comes, and time to go and mine it. Tehát ahhoz, hogy érményt bányásszunk, szükségünk van tokenre, anyagokra, és ez a lényeg, ennek ellenében jön föl az érme. It's the same for cryptocurrency. Ugyanígy történik a kriptovaluta esetében. And it doesn't matter if you mine OneCoins, Bitcoins, Litecoins, whatever. És teljesen mindegy, hogy Litecoin, Bitcoin vagy bármilyen más bányászol. The cost for mining depends on the energy you have to put to calculate and on the hardware computers that you need to mine. Tehát a bányászatnak a költsége attól függ, hogy mennyi energiát kell beletenned, és a hardvernek, a szoftvernek és mindennek a költsége, hogy mennyire jön ki. So we start mining in the gold mine, and mine get out gold, and it gets more and more difficult, and we have to dig deeper. Tehát elkezdtük bányászni az érméket, vagy akár az aranyat, és minél többet bányászunk, annál mélyebbre kell menni, hogy még többet föl tudjunk hozni. So mining 1 kilogram of gold is very cheap in the beginning, but very, very expensive when I have already mined 90% of the gold of this mine. Tehát az elején, amikor beindul a bányászat, az nagyon olcsó, hiszen alig kell megmozdulni, ott van előttünk az arany vagy az érme, de minél tovább tart a bányászat, annál messzebbre kell menni, és annál drágábbá válik. And the more miner join, the more difficult it gets also for the servers. És minél több bányász csatlakozik a OneCoin bányászathoz, annál drágábba fog kerülni, hiszen annál több érmére van szükség. And you see on the exchange, the price of the coin goes up normally when the mining difficulty grows. És ahogy láttátok, az érme ára akkor emelkedik, amikor a bányászati nehézség emelkedik. And now let's speak about value of cryptocurrency. Also extremely important. És most beszéljünk a kriptovaluta értékéről, ami szintén nagyon fontos. All of you have to face the question if you do sales. Mindnyájan találkoztok ezzel a kérdéssel, hogyha az értékesítésben részt vesztek. OneCoin is 45 cents. How come? What is the value of cryptocurrency? Why? A OneCoin 45 cent, tehát mi az értéke az érmének? És miért? Hogy jön az értéke? 4,45 €, bocsánat. Why 45 cents, not $210? Why not $1,000? Miért adjátok ezt az árat? Miért nem 200 eurót? Vagy miért nem 1000 eurót? So what is the value of cryptocurrency? De mi határozza meg, hogy mennyibe kerül a kriptovaluta? And to be very, very honest with you, cryptocurrency itself has no value at all, actually.
És hogy nagyon őszinte legyek hozzátok, magának a kriptovalutának semmi értéke nincsen. So why can OneCoin be valuable? Tehát mi adja a OneCoinnak az értékét? And again, there are three reasons why OneCoin has a value and will continue to have a stable value. És megint 3 ok van, ami a OneCoin értékét adja, és ez a 3 érték fogja adni az érték növekedését is. One is the brand. The more people know a brand, the more valuable a brand becomes. Az első a brand, vagy a márka. Minél többen ismerik ezt a márkát, annál nagyobb értéket ad magának a valutának. And now we all should thank to our new friends from OPN. És most mindnyájan köszönetet mondunk az új barátainknak az OPN-től, Because in my estimate, just by them joining us with 400,000 new people, mert az én becslésem szerint, hogy ők 400 000 új partnerrel csatlakoztak hozzánk, we just strengthen our brand tremendously. mi nagyon megemeltük a márkánknak az értékét jelen pillanatban. And I never do anything with the network without it having huge impact on the coin. Soha nem teszek olyan lépést a network kapcsán, aminek ne lenne óriási hatása az érme árfolyamára. So the more the network grows, the more people joining us, the stronger our brand name becomes. Tehát minél több ember csatlakozik a networkhöz, minél több ember ismer bennünket, annál nagyobb értéke van a márkánknak. Everybody out there knows Bitcoin, they are super strong brand, and what we want to do is to become a better and a stronger brand. Mindenki, aki ismeri a Bitcoin, tudja, hogy egy szuper erős márka, és amit mi el akarunk érni, hogy sokkal erősebb márka legyünk, mint maga a Bitcoin. So this is the first thing why OneCoin is valuable. Tehát ez az első ok, ami értéket ad, az első szabály, amit értéket ad a OneCoinnak. But there are also bad brands out there that everybody knows, so we have to be a positive brand. De természetesen rengeteg márka van a piacon, aminek negatív hírértéke van, és fontos, hogy mi pozitív márka legyünk, pozitívként ítéljenek meg bennünket. Now the second reason why cryptocurrency has value is if it can be used. A második ok, ami a kriptovalutának értéket ad, hogy használható-e. Yuha, can I abuse you again as an example? Juha, megint használhatlak példaként? Yuha has an amazing necklace of 33 grams solid gold. Juhának van egy csodálatos nyaklánca, ami 33 g aranyat It's nyom. pretty valuable. Elég értékes, And let's assume I have a knife. és mondjuk, hogy van egy I don't kés, need a knife to kill people, but still. nem használom a kést arra, hogy megöljek embereket, de And now let's assume Yuha and I go on a lonely island. I have a knife, Yuha has a necklace which is 20 times as valuable as my knife. Juha és én elmegyünk egy lakatlan szigetre, Juhának van egy 33 g-os aranyaklánca, nekem meg egy kés a kezemben. Now who will survive? Ki fog itt életben maradni, Juha? What I try to tell you is the following. We tell ourselves that a lot of things have value, like gold, like whatever. But these things have only value because we say so. Tehát amit ezzel mondani akarok nektek az az, hogy nagyon sok dologra mondjuk, hogy értékes. De amivel értéket adunk a dolgoknak, az a mi megítélésünk, semmi más. But once we manage to give a thing real value, to use it in our day-to-day life, like the knife or whatever, de mihelyt valaminek értéket adunk azáltal, hogy napi szinten tudjuk használni, mint akár például a késnek, people really start paying money for it. az emberek elkezdenek érte fizetni. And not only because we say it's valuable, but because they can use it. Nem csak azért, mert azt mondjuk, hogy értéke van, hanem azért, mert használható. And now how can we use OneCoin? És most beszéljünk arról, hogy tudjuk használni a OneCoint. OneCoin is not a short-term opportunity. A OneCoin az nem egy rövid távú lehetőség. Come in today, make money quickly, double your money in 40 days. Gyere ma, gyere, gyorsan keressünk pénzt, duplázd meg a pénzedet 40 nap alatt. Guys, this may happen, but we're so much better than this. Ez megtörténhet, de emberek mi ennél sokkal jobbak vagyunk. So what OneCoin can do is OneCoin really can change the world. Amit a OneCoin képes megtenni, az az, hogy a OneCoin maga valóban képes megváltoztatni az egész világot. Maybe not Europe, because we are very developed countries. Lehet, hogy nem Európát, mert Európában nagyon fejlett országok vannak, but you probably know that OneCoin is very strong in Asia. We do 70 to 75% of our sales in Asia. De talán tudjátok, hogy Ázsia nagyon erős. A OneCoin forgalmának a 70-75%-a Ázsiában történik. A lot of you can send money very easy to our German bank account, for example. Very easy.
Nagyon sokan közületek nagyon gyorsan tudtok pénzt utalni a német bankszámlánkra. Just imagine you work in Singapore and you want to send money to your wife in India. De képzeld el, hogy te éppen Szingapúrba dolgozol, és a feleségednek szeretnél pénzt küldeni Indiába. And this is very, very difficult. És ez viszont nagyon bonyolult. So I see people queuing up in front of Western Union, Látom ezekben az országokban, hogy az emberek sorba állnak a Western Union előtt, paying huge money, óriási pénzt fizetnek azért, because the banks and payment provider always charge the poor people more than the rich ones. mert a bankok és a pénzügyi szolgáltatók a szegény embereket mindig sokkal jobban megfizettetik, többet kérnek el tőlük, mint a gazdagoktól. It takes time to do this and there are limits on the transactions. Sokáig tart egy ilyen tranzakció, és limit van, tehát meghatározó összeg fölött nem küldhetnek ezzel. And now let's imagine this person sending one coins to his wife. És most képzeljük el, hogy ugyanez az ember OneCoin küld a feleségének. The transaction happens within 10 minutes. Every block does transactions. Within 10 minutes, the lady will have the money. A OneCoinon belül egy tranzakció 10 percet vesz igénybe. Tehát ez a feleség 10 perc múlva meg tudja kapni azt a pénzt, amit a férje elküldött neki. A lot of you have seen the one card, the prepaid card that you currently can use. Nagyon sokan láttátok már a OneCoin kártyát, a prepaid kártyát, amit sokan tudtok használni már. And now let's imagine the lady has this card, she goes to the ATM and she has the money within 15 minutes. És képzeljétek el, hogy ez a hölgy rendelkezik egy ilyen bankkártyával, ez a feleség, majd megkapja a pénzt, oda megy az ATM-hez, és 15 percen belül már a kezében van az a pénz, amit a férje küldött neki. And here we speak about the future of payments. És ezáltal mi a jövő fizetőeszközéről beszélünk. So this is something that really can change the world. És ez az, ami meg fogja változtatni a világot. There are 2 billion people who currently have no access to banking. 2 milliárd olyan ember van, akinek jelen pillanatban nincs lehetősége bankot használni. These people even do not have access to smartphones. Ezeknek az embereknek okostelefon használatra sincs lehetősége. So in best case they have this. Tehát a legjobb esetben ilyen telefonjuk van. This is a very old Nokia phone. Ez egy nagyon régi Nokia, ha megismeritek. So, what if I told you Mi van akkor, ha én azt mondom nektek, that we are working on something like an application for these phones? hogy mi dolgozunk mondjuk egy applikáción az ilyen típusú telefonokhoz, Where in 1 year you can send and receive one coins on phones like this. és egy év múlva ilyen telefonokon tudtok küldeni és fogadni OneCoint. And I'm not somebody who is wanting so much to change the world. I also want to make money. Tehát én nem az a személy vagyok, aki csak azért csinálja, amit csinál, hogy csak a világot megváltoztassa, én is akarok pénzt keresni. But with providing access to people who have no access to money like this will make money. There's no other way. De ha én megcsinálom azt, hogy embereknek lehetőséget adok arra, akiknek eddig nem volt, hogy a pénzküldéshez és a pénzhasználathoz hozzáférésük legyen, akkor elkerülhetetlen, hogy ebből pénzt csináljunk. So, I hear a lot of you speaking about traditional banks, but I want to tell you, I don't want to compete with traditional banks. Tudom, hogy nagyon sokan beszéltek a hagyományos bankokról, de el kell, hogy mondjam, én nem versenyezek a hagyományos bankokkal. I think I can compete and actually beat the shit out of Western Union. Én azt gondolom, hogy még a szart is ki tudom verni a Western Unionból. No, Beata, I don't want to know how you translated this. So, Western Union currently does a lot of transactions for people who are not banked. And this is who you want to get for our coin. A Western Unionnak rengeteg olyan partnere van, akinek nincs bank hozzáférése, és ezeket az embereket fogjuk megcélozni, és ezek fogják a mi érméinket használni. A lot of the users of OneCoin will be in Africa, India, Latin America and Asia. Nagyon sok felhasználónk lesz Indiába, Latin Amerikába, Ázsiába és Afrikába, bocsánat. And I will tell me, but I'm in Europe, why do I care about these people? És mondhatnám azt, ha én itt vagyok Európában, mit érdekelnek engem azok a harmadik világbeli emberek? And now think about the knife again. These people want to use your coins. You're the only people who can sell them coins to use. És megint gondolj vissza a késre. Ezek az emberek semmi más nem akarnak, csak használni a te érmédet.
And this is why OneCoin has value. És ez az, ami a OneCoinnak értéket ad. This is why it's not a short-term project, because nobody can create a system like this within 4 to 6 weeks. It's impossible. És pont ezért ez nem egy rövid távú projekt, mert senki nem tud létrehozni egy ilyen hátteret 3-4 hét alatt. And this is why you all are angry at me, because I do know your customer procedures and it takes time. És tudom, hogy éppen ezért mérgesek vagytok velem szemben, mert ugye van a KYC procedure-ünk, ami időt vesz igénybe, és ennek ti nem örültök. The reason is we want to do everything proper. We want to be a big global company. De ennek meg kell értenetek az okát, mi mindent rendesen akarunk csinálni, mert egy világméretű vállalat akarunk lenni. And as much as I love Juha, Udo, Kari, all the leaders here, but we are not a network marketing company. És tudom, hogy itt van a Juha, a Kari, az Udo és sokan, de valójában mi nem egy network marketing We cég vagyunk. actually are in financial services. Mi valójában pénzügyi szolgáltatók vagyunk. And one day, even guys like them will come to me and say, we made a huge living from commissions. És egy nap ezek az emberek oda fognak hozzám jönni, és azt fogják mondani, hogy óriási pénzt kerestünk a jutalékból, But actually we made more money from our coins. de sokkal több pénzt kerestünk az érmékből. And this is how I measure my success. És én át fogom mérni a saját sikeremet. And I want to speak about the last and the third element of value of cryptocurrency. És én a harmadik dologról szeretnék beszélni, ami a kriptovaluta értékét adja, And it's called liquidity. és ez pedig a használhatóság. You all remember the bad financial crisis that happened a few years ago in the US. Bizonyára mindnyájan emlékeztek az óriási pénzügyi válságról, ami pár éve történt az USA-ba, vagy onnét indult. And liquidity was the magic word there. Something very bad and scary. És a liquidity, yes, Juri, használhatóság volt a legnagyobb kérdés. Liquidity simply means I have something, I want to sell it and I cannot. Az azt jelenti, hogy van nekem valamim, el akarom adni, és nem tudom. So in Bulgaria, we did amazing things in construction. We built very many ugly apartments and nobody wanted to buy them. Tehát például én magam Bulgáriában csináltam egy óriási beruházást, egy csomó apartmant, lakást hoztam létre, majd nem tudtuk eladni őket. It's an example of an illiquid asset. Tehát ez azt jelenti, hogy valami nem eladható, nem likvid. So if cryptocurrency wants to be successful, we have to be able to make payments with this currency whenever we want. Tehát, hogyha azt akarjuk, hogy a kriptovaluta nagyon értékes legyen, akkor olyanná kell tennünk, hogy bármikor használható, hozzáférhető legyen, amikor akarjuk. Currently, if you have bitcoins, you cannot spend bitcoins wherever you want. Jelen pillanatban, ha rendelkezel bitcoinnal, nem tudsz mindenhol bitcoinnal fizetni. I cannot go and buy flowers for my mother with bitcoins. Nem tudok vásárolni virágot az anyukámnak például bitcoinért. I cannot go and buy a book for bitcoins at Amazon if I want to. Nem tudok például az Amazonon egy könyvet venni bitcoinért. And my husband cannot buy me dinner with bitcoins. És a férjem nem tud nekem vacsorát fizetni bitcoinért. So our vision for OneCoin is that we can make payment wherever we want with OneCoins. Tehát a mi jövőképünk a OneCoinnal, hogy mindenhol, bármilyen körülmények között tudjuk használni fizetőeszközként. And this is again where our OneCard comes in. És ez megint egy olyan dolog, ami a mi OneCoinunknak értéket ad. The OneCard will be the key that you can spend wherever you see the MasterCard sign, your OneCoins. És ez a bankkártya a kulcs ahhoz, hogy bárhol látod a Mastercardja feliratot, de ott fizetni tudsz OneCoinnal. So you don't care if Amazon takes OneCoins. Well, Amazon takes MasterCard, perfectly fine. Nem érdekel majd téged, hogy az Amazon elfogadja-e a OneCoint, mert az Amazon elfogadja a Mastercardot, és azon keresztül tudsz fizetni OneCoinnal. And this is how we make cryptocurrency real, not only a number in a back office. És ezzel tesszük valóssá a kriptovalutát, nem csak egy számmá a webirodában. I was in the US over Christmas and I have a Eurobank account. Az USA-ban voltam karácsonykor, és van ott egy új bankszámlaszámom. And I bought these shoes in the US. És ezt a cipőt, ezt vásároltam az USA-ban, nagyon szép egyébként. So I paid with my card. Kártyámmal fizettem. The bank charged me in euro. A bank eurót vett le tőlem, but the shop got US dollars. De az üzlet pedig dollárt használ. And in 2 years it will be the same with OneCoins. I'll pay with OneCoins for my shoes, the shop will get euros. 2 éven belül ugyanez lesz. Én OneCoinnal fizetek, de az üzlet dollárt fogad be.
to finish this all, we are not building a rocket. Tehát, hogy ezt befejezzem, mi nem egy űrrakétát építünk, What we do is we put things that we have seen working very well somewhere else together. amit mi csinálunk az az, hogy olyan dolgokat, amit láttunk, hogy máshol szenzációsan működnek, összerakjuk egyé. In a very, very powerful concept. És egy nagyon erőteljes koncepcióban. Facebook showed us how powerful a network of people is. Tehát a Facebook megmutatta nekünk, hogy az emberek közössége milyen erőteljes. Bitcoin showed us the blockchain and how powerful cryptocurrency can be. A Bitcoin megmutatta nekünk, hogy a blockchain és a kriptovaluta milyen erőteljes. Western Union shows us how payments can be made in developing countries. A Western Union megmutatja nekünk, hogy a fizetőrendszer hogy működik a fejlődő országokban. And MasterCard showed us that I can pay in the US with euro shoes. És a Mastercard pedig megmutatta, hogy tudok fizetni az eurószámlámról az USA-ba a dollárral. Now, if we put this all together, OneCoin really can be one of the biggest global players in payments. Tehát, hogyha ezt mind összerakjuk, akkor a OneCoin valóban a világ legnagyobb fizetőeszköze lehet. So what happens next is you guys go out, build a network, and I go back to my office and build a cryptocurrency. És most mi következik ezután? Ti kimentek a piacra és építitek a networköt, én meg visszamegyek az irodába és építem a kriptovalutát. Thank you very much, and it was really a pleasure speaking here to you. Thank you. Nagyon szépen köszönöm, igazán